Music and pizza. Music and pizza. Forever. Forever. Na gyertek gyerekek, költözünk jó messzire. Elmegyünk egész Szombathelyig. Hol alakulik? Kis ajándék. Egy kis kóstoló. Teszteléshez. Finom kis görög olívaolaj. És a legfontosabbat majdnem itthon hagytam. Friss szarvasgomba. Reggeli, egy kis kávé. Szeretjük a pizzát, de itt ez a sláger. Ez a spurka, úgyhogy ez teljesen más történet, ez egy új névvonal, ekte olasz. Hát akkor lássuk. Úton Szombathely felé is Kálmán Zsolti pizzás videóit nézzük. Szerintem eléggé beteg vagyok, nem? Sziasztok, Kálmán Zsolt vagyok, üdvözlök benneteket ismét a pizzapályán. Ma egy kedves vendégem, pizzás barátom, sőt, barátom. Köszönöm szépen. De a pizzának köszönhetően, mert ugye a pizza összeköt. Meg a zene. Meg a zene. Úgyhogy Peregi Zsolti látogatott meg másodmagával engem ezen a hétvégén, úgyhogy vele fogunk sütögetni. Azt így zárójelben azért megjegyzem, hogy Parádi Józsit is szerettünk volna, hogyha itt van, de sajnos lebeltegedett, úgyhogy hát akkor nincs más hátra, mint egy másik forgatást is kell majd csinálni legközelebb, de annál jobb lesz. Úgyhogy Józsi, gyógyulj meg, mi pedig akkor szerintem bele is csapunk. Kincses láda, árulj! Mit hoztál, Zsolti? Sok minden van ebben a kis pakban, amit már nagyon régen szerettünk volna neked átadni, mert ugye ez már egy második időpont, amikor tudtunk találkozni. Így van. Ugye ez úgy volt, hogy nyáron Görögország után lett volna az első találkozó. Egy kis ajándék. Na, és ez mit tesztelésekre, különbözőféle extra szűz olívaolajak. Oké, Görögország az biztos, hogy egy jó forrás. Aztán, hogy melyik lesz a kedvenced, azt majd
kóstolás után Szuper. meglátod. Ez csak úgy, hogy nehogy kifogyjál. Ezt nem Oké. kell bemutatni, gondolom senkinek. Így van. Ez amikor nálam forgattatok, Aha. akkor Parádi Józsefnek is kedvence volt, meg neked is. Gondoltam, megleplek még vele. Szuper. Így van, ricottás pesto. Ezt te kérted, ez privát biznisz. És akkor Kanótósok figyelem. Lemadi. Már jó régen használtam, de most Zsoltinak köszönhetően újra szerintem majd be fogom vetni. De és ebben van egy kis fekete valami. csak nem szarvasgomba. De tán szarvasgomba. Az igen, és hol szedted? Nem én szedtem, kaptuk, hozzá kell tenni. Egy ismerősünktől kaptuk. Gyerekek, micsoda illat. 4 vagy 5 napos, ha jól emlékszem. Hűtőben tárolva, úgyhogy lehet. Imádom a szarvasgombát. És a dobozban még van 6 darab buci. Szuper. Mesélj erről. Szerintem ez a magos liszttel vegyített, így ránézésre. Igen. Annyit kell tudni rólam, hogy én sokkal több kenyeret sütök, mint pizzát. Aha. Nem azért, mert nem szeretem a pizzát, mert tudod, Hát erre majd megtaníthatsz, mert én még nem ástam bele magam, hogy ezzel a sütővel hogy lehet jó kenyereket sütni. Én még mindig Dutch ovennel dolgozok, tehát egy öntött vas edénnyel. jó normál csinálod, sütőbe. Jó csinálod. Mert igazából nekem is szebbek sülnek a hagyományos sütőben, vasedényben. Aha, jó. Meg lehet a H134-ben is csinálni, de valahogy nem olyan szerintem. Aha, aha. Még nem próbáltam ki, hogy vasedénnyel együtt sütöm meg a H-ba, de az lesz a következő lépcső egyszer. 4. Jelzem előre, hogy nem biztos, hogy belefér, mert nekem túl magas volt a kő, Igen. de a vékony kővel meg Még lehet nem oldani. próbáltam én sem, azért nem tudok véleményt mondani. Na, és akkor mi a helyzet itt a felhőkarcolóban? Ebben Milyen tésztavezetéssel? alapvetően, ugye, mint említettem, kenyeret sütök. Ez ugyanúgy, mintha kenyérnek készítettem volna. Tehát nem mentem idegen pályára, maradtam a saját bevált tésztavezetésemnél, 10% szemola, 25% moresina, 25% Manitoba és 40% Caputo, illetve 2% Lemadi mostantól. Aha, oké. Úgyhogy kíváncsi leszek rá, hogy mennyire robban majd be. És akkor a Caputóból melyik? A Supernova, bocsánat. Supernuvola. Az 40%, ha említettem. Oké. A hidratációnk 70, durván 70-71 Aha, kb. oké. Hűtő, tehát biga volt, hűtőben 16 fokon kb. 17-18 óra hosszát. Utána jött a dagasztás, 3 g illesztő volt a bigában, egyet tettem a dagasztáskor bele, és ma reggelig volt benne. Aha, jól néz ki. Általában a kenyeret 6 grammal szoktam megcsinálni, és rögtön a bigába az egészet. Azért, mert ugye most a pizza tésztánál jó, hogyha szépen lassan tovább éri. De a kenyér az gyorsan fogy. Ja, Megsütök egy fél kilót, sütés után 20 deka úgy eltűnik, mint a sic. Én nem hagyományos lapáttal vetek, már egy jó ideje, pont azért, mert egy kicsit néha túlzásokba is szoktam esni. Maradt még egy pici paradicsom, egy kicsi kolbász, egy kicsi ez, tegyük rá, de azt már lapáttal nem veted be. Itt van a hátam mögött, olaszoktól rendeltem. Ja. Persze egy kis peregi módosítást végre kellett hajtanom hozzá. Fogod, kinyújtod, megrakod, megpakolod, mint a malacka, és már fel is vetted. És vissza is teszem így. Így. A szélét levágtam. Adott szögben teljesen, hogy minél laposabb legyen, meg hegyesebb legyen a vége. Mert ugye gyárilag van egy 1,5 centi magassága, mint ez a széle. És azzal nem bírod felvenni, az Istennek se. Induljon az első sütés. Egy klasszikussal fogunk menni, Olaszországban elég elterjedt. Brokkoliszár, salsiccia. Ez ugye egy olasz kolbászkészítmény, ami már elő van sütve. Kezdjük a Zébiga 77-tel. Zsolti, olajoztad a edényt? Igen, én olajoztam az edényt. Mert van, aki azt mondja, hogy Én, nem szereti, Tudom, ha olaj van benne. én meg még nem merek nem olajozni. Ez az előző videón tanult technológia? Így van, tehát, hogy felét nyomjuk el, és akkor ugye eljövünk oldalt, fordítunk,
Aha. És akkor befejezzük ezt a felét. Igyekszünk körülbelül ugyanannyi szélet hagyni mindkét irányba. Kicsit nyújtunk még rajta, de csak a gravitációt használjuk. Hiba van a rendszerben. Gondolta magáról a sütő, hogy sokáig nem nyúltam hozzá, úgyhogy elengedte a hőmérsékletet, Biztonsági funkció. bekapcsolt, de akkor bevetjük Zsoltinak a célszerszámát. Ha kivárjuk azt az időt, amíg ez fölmelegszik újra, addig ez nagyon finoman ráragadna. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon jó lapát, és annak ellenére ekkor is le tud ragadni. Így van, Hiába negyed teflon órát bevonat nem se bír ki. bírja Jó? ezt ki, így van. Ez egy Pala Vesuvio lapát, teflon bevonat, semmi extra. Bocsánat, túl gyors voltam. Leteszem. Még melegszünk, úgyhogy Akkor még lerakom. Semmi. akkor még egy 20-szor fölveszi, meg leteszi. Hát jó. Hát ez nem semmi. Kurva jó. Tessék, Zsolti. Próbáld ki. Ennek fixen kell maradni, és ezt tolod alá. Hát mutatom. Csak ez mozog. Ez a kezem fixen áll. Bevetésnél meg pont Na jó. fordítva lesz. Egyefene. Úgy. Ügyes. Ugye? Közben fölmelegedett a sütő. Ez körülbelül mennyi? 20 perce kint van. Így van. Szépen. Kíváncsi leszek, milyen lesz. Felvettük, de ameddig nem forgott a videó, vagy 20-25-ször föl, mint a hülye gyerek játszottam vele. Meglátjuk, mi lesz belőle. Na, akkor nyissam én. Nyitom. Jó. Ugye betesszük. Középre kerüljön nagyjából. Szépen kihúzom alól. És ennyi volt. A jó hír az, hogy Zsoltinak a célszerszámával megmentettük az első pizzát is, úgyhogy a lányok már eszik. Természetesen azért az nem totál úgy sikerült, mivel itt egy 20 percet körülbelül állt kint a tészta, de ennek ellenére meg tudtuk sütni. Akkor nézzünk egy újabb próbálkozást élesbe, hajrá! Jó étvágyat. Gyönyörű lett. Gratulálok, Zsolti.
Pihenővel könnyű, levegős, ahogy lennie kell. Az az igazság, hogy eddig már megettünk jó néhány pizzaszeletet, amit Zsolti prezentált, és úgy gondolom, hogy fel van téve a léc jó magasra. Mert ugye Zsolti sokkal több pizzát süt, mint én. Az én tésztám, mint említettem az elején, igazából mindig kenyér tésztának dagasztom, de ugyanúgy tökéletes pizzának. Már ugye sokkal kevesebb pizzát készítek. 18 óra biga, meg most már lassan 30 órás dagasztás utáni tészta. 71-es hidró, na nézzük. Én egy picit kiolajozom az edényt. Hú, ez nagyon gyorsan kijött. A most frissen lopott információk alapján elindulok középről. És ugye akkor megyünk kifelé. De Zsoltnak a kedves felesége azt kérte, hogy itt ne csónakozzunk, meg ladikozzunk, hanem próbáljunk meg hagyományos pizzát készíteni. Ugye nem baj, Zsolt? Én ugye nagyon kevés kanottót csinálok otthon, maradok mindig a hagyományos pizza szélnél, az a standard 1,5-2 centi a szélén, az kb. Annyi, igaz? De ez nem jelenti azt, hogy nem lehet nagy széle. Ha jó a tészta, egész jól néz ki. Egy marinárát próbálok meg összedobni, még egy picit hideg a tészta. Kicsit nehezebben nyúlik, de akkor két technikát ötvözünk. A forgatóst, mert nem akarom, hogy a közepe nagyon elnyúljon, de nekem nem gond, mert fogom, és a vetőlapáttal, mint láthattátok, én úgy besuttyantom, hogy csak öröm lesz nézni. Ugye a marinárára egy kicsit több pizzaszósz, San Marzano, ugye Zsolti? Így van. Hát az egyik legfinomabb, legalábbis nekem ez jön be. Hát én teljesen más technikát alkalmaztam eddig, mint amit Zsoltnál, de hogy ezért jó, hogyha eljövünk ide, mert mindig tanulhatunk a másiktól. Így van. Mert a pizza összeköt. Vagy összeköt, meg a zene. Meg a zene. Ugye Józsi? Így van. Hát még teszünk rá, mert ugye ez marinára lesz. Hogy ne púposodjon fel, kell a súly rá. Elég szerinted? Így van. Ja. Egy kis bazsa az aljára, mert én szeretem. Nem olló, kézzel, szépen. Egy kis olaj az aljára. Ja, itt van. Ez egy kis fokhagymás olaj. Kis fokhagyma darabokat veszek ki belőle. Így. Szerintem ennyi elég lesz. Itt volt, meg itt volt. Aztán majd tegyünk a marinárára kolbászt. Nem. Ja, bocsánat, mellé nyúltam. Ja, szecsuáni bors. Így van. Ez az én kedvencem, úgyhogy én így készítem általában a marinárát. Mennyi kell belőle, hogy ne legyen sok? Az illat az nagyon jó. Ahogy mondod. Legfeljebb visszaküldik a szakácsnak a vendégek. Jó, szerintem nem is visszük túlzásba. Ennyi, ugye? Ja, meg az olaj. Esetleg olaj. Meg olaj. Egész jó ezzel a kis kiöntővel dolgozni. Mivel ugye én otthon inkább kenyeret vetek be a rendes, hagyományos sütőbe, vas edénybe, vagy az elektromos sütőmbe, ezért ott már 50-60 dekás tésztával kell dolgozni. És ezzel szoktam általában bevetni. Aztán lusta disznó lévén mindig ezzel rakom már be a pizzát is. Hű! Nem vagyok nagy kanottó gyártó, de ez lehet, hogy az lesz. Vagy szemikanottó, ahogy Parádi Jós nevezte. Ha akarjuk. Sose gondoltam volna, hogy ilyet csinálok. Otthon meg kinyújtam 32-re, az van ilyen kis széle. Hát igen, azért látszik, hogy itt több hiba van, mint a Zsoltién. A sütésnél ugye mondtam neked, hogy
tanultam valamit a fiúktól a múltkor, és az igazából a szárítási fázis. Tehát ha kinyitod az idő lejárta környékén, amikor már nagyjából a körvonal, illetve a teteje is akár jó, akkor még egy dolog van hátra a katontónál természetesen, ez a belső perem. És a belső peremet ki kell szárítani, és ehhez még ott a kemencénél egy ilyen 300 fok környékén, kinyitott ajtónál, ott még el kell lenni vele egy ideig, nem tudom, akár 30 másodpercig, vagy akár tovább is. És annak az a célja, hogy a többi az ne égjen tovább, viszont itt a belső perem, ez rendesen megpiruljon, mert látszik, hogy ez el van egy kicsit vékonyodva, meg még nedves. illetve elveszíti a levegőt, húzózkodik gyakorlatilag. Ettől még egy nagyon finom pizza, meg nagyon csinos pizza, csak az még szebb, hogyha ilyen aranybarnán így megkeményedik szépen a belső perem is. Enyér tésztának indult, így van. És micsoda kanottó? Szemikanottó lett belőle. Így van. De nagyon jó lett, gratulálok. Ezt figyeljetek, ott van. Az illatát, ha éreznétek. Fú, basszus, ez nagyon durva. Imádom. Zseni. Szerintem jó buli volt. Jó buli volt, és ez a szó a legjobbra. Ettünk sok finomságot, mindenféle szuper feltétet, és nem utolsó sorban 3 fajta tésztavezetést kóstolgattunk. Egy valaki hiányzott innen, a music, azaz Parádi Józsi. De nem panaszkodunk. Nem ám. Szerintem nagyon jó kis csapat jött össze, nagyon jól sütögettünk. Ez az utolsó, amit most készítettünk. Löki barátom édesapjának készült. Fogad szeretettel, jó étvágyat hozzá, majd hamarosan viszik. Ez csorizós és szászítsás feltéttel van készítve, paradicsomos alappal. Szerintem meseszép. Ne feledkezzetek el feliratkozni a csatornára, nyomjatok lájkot, hogyha tetszett a videó, és természetesen találkozunk legközelebb, és előbb-utóbb Parádi Józsival kiegészítve, ismét teljes csapatként. Esetleg még Jósival, remélem, hogy ő is rá fog érni Kecskemétről, de addig is kitartás, süssetek, innovátorkodjatok, inspirálódjatok, és minden jót, mert a pizza összeköt. Ciao. Ciao.